Professzor Fehér János Emlékére Alapítvány kuratóriuma ebben az évben 3 pályamunkát díjazott. A díjazott pályamunkák, a szerzők nevét ABC sorrendben említjük: Gerecsei László István, Ádám Ágota, a designer drog metilén-dioxid pirovaleron hatása a fejlődő idegrendszerre kísérletes állatmodellben. Stark Júlia oxidatív stressz és ateroszklerózis című munkájáért. Süle Krisztina, európai és távol-keleti gyógynövények és kivonatok fémelemtartalom vizsgálatának jelentősége az antioxidáns kutatásokban című munkájáért. Professzor Fehér János Emlékére Alapítvány pályázatán díjat nyert munkák a közeljövőben megjelennek az Orvosi Hetilapban. A díjazott pályamunkák rövid előadás formájában kerülnek ismertetésre. Felkérem Gerecsei László István, hogy tartsa meg előadását. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt hallgatóság! Nevem Gerecsei László, a Science Egyetem általános orvostani karának 5. éves hallgatója vagyok, és a következő pár percben szeretném bemutatni a kutatási témánkat, amelyet a Science Egyetem Anatómia, Szövet és Fejlődéstani Intézetében készítettünk, melynek címe Viselkedési és neuroanatómiai változások egér-prenatális metilén-dioxid pirovaleron expozíciójának hatására. A metilén-dioxid pirovaleron, vagy röviden MDPV, a szintetikus kationok családjába tartozó vegyület egyike az úgynevezett designer drogoknak. A designer drogok olyan molekulák, amelyek egy illegális pszichoaktív szer kisebb kémiai módosításával állítanak elő azért, hogy így törvényessé váljanak. A designer drogok korunk toxikológiájának egyik égető kérdése. Gyakran fordul elő, hogy ezek a szerek egy már meglévő, a hatóságok számára ismert szer helyére lépnek a piacon, és bizonyos márkanéven megjelenő készítmények adott évben még X szert tartalmaznak, pár évvel később, 2-3 évvel később pedig hasonló márkanéven, teljesen ugyanolyan csomagolásban már egy teljesen más szer áll a fogyasztók rendelkezésére. Így a hatóságok feladata különösen nehéz, mind analitikai, mind törvényhozás és a törvény betartatása szempontjából. Rendkívül fontos tulajdonságuk, hogy az árult készítmények kémiai összetétele igen változó, illetve gyakran szennyezettek. A legfontosabb probléma azonban mégis az, hogy a szerek akut és krónikus hatásai nagyrészt ismeretlenek, holott az alapvegyületből elvileg következtethetnénk a szerek hatásaira, azonban mind a hatások dózisfüggősége, mind a mellékhatás profil rendkívül változó lehet, akár kicsi kémiai módosítás hatására is. Emellett a szerek krónikus hatását alig vizsgálták, holott például a fejlődő szervezetre véletlenül igen erős hatással vannak, és terhes nők is előfordulnak használóik között. Korábbi kutatásainkban már láttuk, a Caspase-3 immunhisztokémia, ami egy proapoptotikus fehérje segítségével kimutattuk, hogy már egyetlen adag MDPV injekciója is képes 7 napos egerek bizonyos agyterületein apoptózist indukálni. Kérem, figyeljék meg az alábbi frontális metszeteken, hogy az MDPV-vel kezelt állatok bizonyos agyterületein, így például a nucleus accumbens területén az apoptotikus, pozitívan jelölődő sejtek szinte kirajzolják a magterületét.
Jelen kutatásunkban azt a kérdést tettük fel, hogy vajon hogyan hat az MDPV a vemhesség 8. és 14. napja között adagolva az utódegerek viselkedésére, illetve hogyan hat magukra az anyaállatokra. Ehhez vemhes nőstényegereknek adagoltunk naponta egyszer 10 mg per testsúlykilogramm MDPV-t szubkután a terhesség 8. és 14. napja között, azért ekkor, mert ez az időszak, amikor a striátum dopamines sejtjei alakulnak ki többek között. Ezután viselkedési teszteket végeztünk az anyaállatokon, 7, illetve 21 napos utódaikon. A pulp retrieval, vagy az utódvisszahordási teszt segítségével az utódgondozási hajlandóságra következtethetünk. Az open field, vagy az aréna teszt segítségével a lokomotoros aktivitást mérjük, illetve a grip strength, vagy a kapaszkodási teszt segítségével a motoros koordinációra következtethetünk. Eredményeinket az alábbi mondatokban foglalnám össze. Az MDP-vel való kezelés az utódgondozási hajlandóságot szignifikánsan csökkenti, ezt az anyaállatok pulp retrieval tesztjének eredményéből láttuk. Megfigyeltük az aréna teszt során, hogy a kezelt utódok lokomotoros aktivitásbeli növekedése figyelhető meg, ez esetleg következménye lehet a csökkent utódgondozási hajlandóságnak, és könnyű belátni, hogy ezeknek a kisegereknek többet kell tenniük a megfelelő anyai törődés, illetve az élelemszerzésért, mint kontrolltársaiknak. Érdekes megfigyelésünk az anyaállatok open field tesztje során, hogy a krónikus kezelés változásokat okozhat az akut egyszeri MDPV kezelése adott válaszban. Továbbá a grip strength segítségével megfigyeltük, hogy a motoros koordináció csökken mind az utód állatoknál, mind az anyaállatoknál, ez pedig összhangban lenne korábbi CASPAS-3-mal végzett kutatásainkkal. Szeretném megköszönni a figyelmet, és köszönetet szeretném kifejezni elsősorban dr. Ádám Ágotának és professzor dr. Csillag Andrásnak. Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönjük az előadást. Felkérem Stark Júliát, hogy tartsa meg előadását. Tisztelt hallgatóság, az oxidatív stressznek az aterogenezisben betöltött szerepéről fogok beszélni. Ismert, hogy Magyarországon az összes halálozás több mint felét a keringési rendszer betegségei okozzák, és az ateroszklerózis már gyermekkorban elkezdődik, és a fiatal férfiak 20%-ában, míg a nők 8%-ában már előrehaladott koronária ateróma észlelhető. Az endotél fiziológiás védőréteget képez a vér és a szubendotélium között, ennek a diszfunkciója az ateroszklerózis első lépése. Ismert, hogy az érelmeszesedés az artériás rendszer tipikus helyein, a kanyarulatoknál, elágazódásoknál jelenik meg. Ennek megértéséhez fontos ismerni a nyirófeszültség szerepét. A nyirófeszültség a véráramnak az érfalra ható súrlódásából származik. Ezt az endotélsejtek mechanoszenzorokkal érzékelik, ezt követően reaktív oxigénszármazékok, illetve nitrogénmonoxid termelődés következik be, amelyek redox hatásokat érnek el a célfehérjéken, ami végül különböző anti- vagy proaterogén hatásokat valósít meg az endotélsejtben. Az artériás rendszer egyenes szakaszain lamináris áramlás észlelhető, állandó vagy pulzatilis nyirófeszültséggel. Ennek a hatására összességében antioxidáns, antiaterogén hatások valósulnak meg. Ezzel szemben a kanyargós, elágazó érszakaszokon az áramlás turbulensé válik, a nyirófeszültség oszcillál, időbeni átlaga csökken, ennek következtében az endotélsejtek alakja megváltozik, a sejtek közti kapcsolatok fellazulnak, fokozódik az endotel LDL permeabilitása és az LDL szubendoteliális infiltrációja, összességében oxidatív proaterogén állapot jellemző. A koronária betegség ismert rizikótényezői mind endotél diszfunkcióhoz vezetnek, így az öregedés, a dohányzás, a diszlipidémia, hipertónia, diabétesz, és ezeknek a nagy része mitokondriális működészavaron keresztül a reaktív oxigéngyökök kóros túltermelődéséhez vezet. Ennek következtében LDL-oxidáció következik be, az érfali sima izomsejtek és az endotélsejtek károsodnak. Az oxidált LDL számos ponton részt vesz az aterogenezisben, így csökkenti a nitrogénmonoxid hozzáférhetőségét az endotélben, megszakítja az endotélsejt felszínét, trombocita aggregációt elősegíti, illetve a makrofágokból való gyulladásos citokin felszabadulást is serkenti.
Az LDL részecske a sérült endotélen keresztül bejut az érfalba, itt oxidálódik, majd az oxidált LDL a makrofágok scavenger receptoraihoz kötődve bejut a makrofágba, itt felhalmozódik, és így habos sejtek alakulnak ki. A habos sejtek, a trombociták és a sima izomsejtek alkotják a zsíros csíkot, ami az ateroszklerózis egyik kezdeti lépése, kezdeti formája. Az oxidált LDL mellett fokozza néhány növekedési faktor expresszióját, aminek a hatására sima izomsejtek vándorolnak az intimába és proliferálnak, valamint kollagént termelnek, és így kialakulnak a fibrózus plakkok. A sejtproliferáció, az extracelluláris mátrix termelés, a lipid és kálcium lerakódás hatására kialakulnak a messzes plakkok. Az oxidált LDL a plakk destabilizációban, illetve a trombotikus szövődmények kialakulásában is szerepet játszik, aktiválja a mátrix metalloproteinázokat, ami által gyengíti a fibrózus sapkát, a foszfolipáz A2 aktiválásán keresztül a trombocita aggregációt és adhéziót elősegíti, valamint csökkenti az endotélium fibrinolitikus hatását. Miután ismert, hogy az oxidatív stressznek ilyen szerepe van az aterogenezisben, felmerül, hogy antioxidáns gyógyszerekkel megelőzhető-e az érelmeszesedés. Számos antioxidáns hatóanyagot vizsgáltak ebben a tekintetben, így az L-arginin, N-acetilcisztein, statinok, flavonoidok, folsav, a C és az E-vitamin vizsgálták megfigyeléses vizsgálatokban. Azt találták, hogy számos pozitív hatásuk van, így segítik a nitrogénmonoxid biohasznosulását, javítják az endotél funkciót, a szabad gyököket semlegesítik, gátolják az LDL oxidációt, azonban koronária betegségben nem egyértelműen hatékonyak, és nagy randomizált klinikai vizsgálatok nem erősítették meg a pozitív hatásaikat. Azt azonban leírták, hogy az ismert kardiovaszkuláris betegek és a nagyon magas rizikócsoportba tartozók esetén az antioxidáns kezelés jótékony hatású. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük az előadást. Felkérem Süle Krisztinát, hogy tartsa meg előadását. Ezt is köszönöm. Tisztelt hallgatóság! Szeretném megköszönni a lehetőséget, hogy bemutathatom munkámat ezen konferencián keretében. Fehér Jánost, bár személyesen nem ismertem, munkásságáról és hírnevéről nagyon sokat hallottam a Farmakognózia Intézetben eltöltött munkám során. Szeretném bemutatni az európai és a távol-keleti gyógynövények, illetve kivonatok fémelemtartalom vizsgálatának jelentőségét az antioxidáns kutatásokban. A fémelemek szervezetben betöltött szerepének jelentősége egyre nagyobb szerepet nyert az antioxidáns kutatásokban. Hiszen az antioxidánsok, illetve a vitaminok mellett a fémionok megfelelő mennyisége is elengedhetetlen a kiegyensúlyozott életvitelhez a szervezetben. Hiszen DNS szintig számos enzimfolyamatban enzimaktivátorként, illetve kofaktoronként vesznek részt, az antioxidáns enzimrendszerben pedig enzimalkotóként szerepelnek. Számos étrendkiegészítőben, illetve funkcionális élelmiszerben, amely kategória Magyarországon nem létezik, használnak gyógynövényeket, viszont ezeknek az analitikai vizsgálata még a mai napig is nem megfelelően ellenőrzött. Bár Magyarországon az élelmiszerkönyvben, illetve a gyógyszerkönyvben néhány nehézfémionra meghatároztak értékeket, határértékeket, viszont nem eszenciális elemekre nincsenek ezek a határértékek meghatározva. Eszenciális elemekre viszont napi szükségleti értéket határoztak meg. Tudni illik, hogy különböző fémionok hiánya, illetve túladagolásával különböző betegségek alakulhatnak ki. Például a részfelhalmozódás a Wilson-korban, a porfíria kutánákban, a vasfelhalmozódás, illetve a vashiány az anémiában. Ezért oda kell figyelnünk, hogy az elfogyasztott gyógynövényekben nem csak az optimális fémion mennyiségre kell megfelelő hangsúlyt fektetni, hanem a fémionok egymáshoz viszonyított arányára is, hiszen szinergizmusok, antagonizmusok miatt az enzimfunkciók megváltozhatnak, így a szignáltranszdukciós folyamatokban is változások történhetnek. Ezekben a folyamatokban nem csak a vegyértékváltó fémionok, hanem a nem vegyértékváltó fémionok, mint a kálcium, magnézium, kálium is rendkívül jelentős szerepet játszik. Ezek közül egy példa a kálciummal, amely szerint az extra- és intracellulális térben a szintjének megemelkedésével szignáltranszdukciós reakció indukálódik, amelyben a kálcium first, illetve secondary messengerként vesz részt.
Ez a folyamat magnéziummal gátolható, illetve a kálcium-magnézium arány magnézium felé való eltolásával gátolható. Célunk volt Európából, illetve a távol-keletről származó gyógynövények fémjelentartalom vizsgálata, illetve hogy ezeknek eszenciális és toxikus fémjelentartalmai hogyan alakulnak. Az Európából származó gyógynövények közül a körömvirágot, a cickafark és a kisvirágú fűzike herbáját vizsgáltuk, valamint a csalán levelét, illetve a garagonya virágos ágvégét. A távol-keleti gyógynövények közül pedig a kínai csüttfűt, a kínai hernyógombát, a kínai pecsétviaszgombát, a páfrányfenyőlevelet, a ginzenggyökeret, illetve a kurkuma gyökerét vizsgáltuk. Ezek a növények Kína különböző területéről származnak. A fémelemtartalom meghatározása pedig induktív csatolású plazmaoptikai emissziós spektrometriával történt. Megfelelő mennyiségű mintát ismert salétromsav és sósav elegyében tártunk fel, és a szervetlen fázisból határoztuk meg a fémion tartalmat. Az eredményekből csak néhányat szeretnék bemutatni, amely rávilágít a fémion tartalom vizsgálatának jelentőségére. Az eredmények az átlagos növényi koncentráció százalékban vannak megadva. Látható, hogy az alumínium, króm, vas, titán, amely talajalkotók a körömvirág szirmában, a csalán levelében együttesen megemelkedett koncentrációt mutatnak, amely talajszennyezettségre utalhat. A távol-keleti növények mintáiban a gyökérekben látható ez az óhatatlanul talajszennyezettség, amely belekerül a mintába. Fontos megjegyezni, hogy ezek a nehéz fémionok nehezen oldódnak alkoholos, illetve vizes oldatokban, ezért a gyógyteákkal, illetve alkoholos tinktúrákkal nem jelentős mennyiségben visszük be a szervezetbe. Az előző ábrára visszatérve, nagyon fontos megvizsgálni a növényekkel a szervezetbe bevéhető kálcium-magnézium arányt. Látható, hogy az európai gyógynövényekben az átlagos növényi koncentrációhoz képest több esetben is megemelkedett ez a kálcium-magnézium arány, míg a belőlük készített kivonatokban inkább a magnézium felé tolódott el ez a kálcium-magnézium koncentráció arány. Látható, hogy a távol-keleti gyógynövényekből készült száraz kivonatokban szintén a magnéziumban volt több a mennyiség. Konklúzióként elmondhatjuk, hogy a gyógynövényeknek nem csak a szerves hatóanyag tartalmát érdemes vizsgálni, hanem az eszenciális, illetve toxikus fémion tartalmukat is. Összességében a termékekben és a toxikusnak nevezett fémionok megengedett határértéket nem haladták meg. A vizsgált gyógynövények és kivonataik hozzájárulhatnak a kedvező terápiát kiegészítő hatásokhoz, eszenciális, illetve kedvező kálcium-magnézium arányok miatt is. A tinktúrákban lévő kálcium-magnézium arány pedig hozzájárulhat a szignáltranszdukciós utak, így a gyulladási folyamatok gátlásához. Szeretném megköszönni a figyelmet, illetve külön köszönetet szeretnék mondani dr. Wang Fannak, dr. Chen Tsennek és a Chen Patikának, akik a munkához szükséges alapanyagokat biztosították. Köszönöm a figyelmet! Köszönjük az előadást! Kedves vendégeink, ezzel a mai Markusovszky Lajos emlékülés végére értünk. Köszönjük, hogy a jelenlétükkel megtisztelték rendezvényünket. Várjuk Önöket fogadásunkon az előttérben.